Édes Istenem, Márk! Tarts ki! Micsoda! Micsoda! Hol egy telefon, amikor igazán szükség lenne? Én nem tenném. Veled nincsen semmi bajom. Márk se csinált semmit. Ki mondta, hogy csinált? Ez benne a legszebb, nem? Ti telefonálgatni szerettek, nekem meg más hobbim van. Egy kis szórakozás mindenkinek kell. Szórakozás? Baszódjál meg! Én vigyáznék a számra. Miért? Mert engem is leszúrsz, te hülye picsa! Akinek annyi esze nincs, hogy fölismerje annak a hangját, akivel a telefonon beszélt. Én hívtalak, én flörtöltem veled, nem Márk! És? És most jön az, hogy Tomi új hobbi után néz! Márk! Segíts! Márk, segíts! Mi? Azt kéri, hogy hagyd abba. Sosem szerette a meglepetéseket. Szemét! Azt mondtad, ha gáz lesz, nem fogod kicentizni. Nem is, volt még vagy 10 másodpercnyi levegőd. Na jó, 5. Ezt be lehet fejezni. Megrúgtassuk? Nektek mi a bajotok, de most komolyan? Jó, már csak vicceltem. Na, ébresszük fel a kis primadonnát. Tomi ébresztő? Nem úgy kell azt. Látod, így kell azt. Nem. Jól vagy? Soha jobban. És te? Te hogy vagy? Én egész jól, kösz. Ez nagyszerű. Ez isteni. Azt hiszem, hogy tartozunk egy kis magyarázattal. Miből gondolod, hogy érdekel? Szerintem érdemes lenne meghallgatnod. Nem vagyunk olyan viszonyban, hogy megmondd, hogy mit csináljak. Egyébként ki ez? Márk régi ismerőse vagyok. Régi ismerős. Márk régi ismerőse. Még a főiskoláról. Főiskola? Te jártál főiskolára? Tomi, ne csináld! Mit ne csináljak? Mit ne csináljak? Nézd rám. A szemembe. Életemben nem voltam ilyen szarul. Szétrobban a fejem. Ég a pofám. Elájultam. A szem. A legjobb barátomat leszúrták. Én meg akartam folytani egy nőt. Össze kéne raknom, hogy mi az Isten történik itt. Te meg rendre utasítasz. Nem erről van szó. Nem erről van szó? Hát akkor miről van szó? Most már mondd el, most már ég a kaválytól. Tudni akarom, hogy miről van szó. Segítségre szorultál. Márk az életedre gondolt. Valamit muszáj volt tennie. Valahogy rá kellett téged ébresztenie arra, hogy komoly bajok vannak veled. Hát ez nagyon kedves tőle. Jó, azt elismerem, hogy a módszer nekem sem tetszett elsőre.
De belementem, mert elmondta, hogy mennyire fontos vagy neki. És hogy mennyire segíteni akar rajtad. Mindjárt meghatódom. Amin most keresztül mentél, az remélhetőleg elég drasztikus ahhoz, hogy felnyissa a szemed. Miért? Mit kéne látnom, Mark? Nézd már körül. Mit látsz? Semmit. Elmondjam, hogy én mit látok? Én látok egy órát, ami hajnali 4-et mutat. Látok egy irodát, egy Rahedli telefonnal, és látlak téged. A barátomat, aki ezek között a szarok között él. Félre ne érts, nekem nem a telefonokkal van bajom, gyűjtsed őket. Én lutramatricákat gyűjtöttem, de azokat albumba ragasztottam, és nem vadidegenek pofájára az éjszaka kellős közepén. Mark csak arra akart rávilágítani, hogy mennyire természetellenes dolog az, hogy embereket hívogatsz találomra. Nem beszélve arról, hogy fogalmat sincs, hogy ki van a vonal másik végén. Vagy hogy mire képes. Főleg, ha egy jó barát megadja a címed. Vagy éppen kedve szottyan színjátékot rendezni. Lásd be, hogy olyan mélyre süllyedtél ebbe, hogy ez nem igaz. Nekem meg muszáj volt tennem valamit. Felajánlottam, hogy segítek a telefonszámokkal, így legalább szemmel tarthattalak, és csak reménykedni tudtam benne, hogy előbb-utóbb megoldjuk. Együtt. Veled. De csak rosszabb lett. Valószínűleg emiatt jött az ötlet, hogy megmutatom a végletet. Megmutatom, hogy hova vezethet ez az egész. Ha nem állítalak le, megölöd. Azért azt se hagyd ki a számításból, hogy miért. Végig gondoltad te egyáltalán ezt az egészet? Mi van, ha a kis barátnőt precízebben talál el az ajtóval, vagy te pár másodperccel később állítasz le, Vagy néhány hulla belefér a mentsük meg Tomikát buliba? Én csak jót akartam. Ahogy mindenki más is. Az miért nem merül fel senkiben, hogy a hívások mögött több van, mint valami elmebaj, és azért csinálom, mert szükségem van rá. Én elhiszem, hogy segíteni szerettél volna, és azt is elhiszem, hogy jót akartál. Nézd, én tudom, hogy apád halála nagyon megviselt. Addig se voltál egy társasági lény, de utána kizártál szinte mindent és mindenkit. Voltál már úgy, hogy valakivel nagyon szerettél volna beszélni, de nem tudtad a számát? Persze. Akkor tudod, hogy milyen érzés. Na most képzeld el ennek az ellenkezőjét. Képzelj el valakit, akit úgy szerettél, mint senki mást a világon. Akivel bármit megoszthattál. Aki a legbiztosabb pont volt az életedben. És ez a valaki nincs többé. Apuval minden nap beszéltünk telefonon. A halála után úgy viselkedtem, mint bárki más ebben a helyzetben. Eleinte sírtam, nézegettem a képeit, próbáltam magam túltenni ezen az egészen. Aztán úgy egy fél évvel később valamiért átfutottam a telefonkönyvemet, és megláttam benne apa számát. Percekig csak néztem. Tudom, ki kellett volna törölnöm, de képtelen voltam rá. Felhívtam. Tisztában voltam vele, hogy nem veszi fel. Mégis úgy szóltam bele, mintha ez lenne a világ legtermészetesebb dolga. Mintha ott folytathatnánk, ahol abba hagytuk. 2 órán át beszéltünk. 1 hónap múlva hívtam újra. Aztán az 1 hónapból 2 hét lett, a 2 hétből 1 hét. Mire észbe kaptam, megint naponta beszéltünk. Minden ugyanolyan lett, mint régen, még ha csak látszólag is. Aztán egyszer csak valaki felvette. Egy nő szólt bele. A döbbenettől egy hang nem jött ki a torkomon. Lerakta. Nyilván azt gondolta, téves. Másnap újra felhívtam. Bocsánatot kértem. Elmondtam, ki vagyok, és elmondtam, hogy kié volt ez a szám. Megértő volt, nem haragudott. De megkért, hogy ne hívjam többet. Én se haragudhattam rá ezért, de hatalmas űr támadt bennem. Nem hívhattam többé apa számát.
Hetekig őrlöttem, hogy mihez kezdjek. Újra annyira az életem része lett. Majd jött a gondolat. Megváltoztatom az utolsó számot, és azt tárcsázom. Baromi izgatott voltam, hogy kiveszi fel. Egy 14 éves srác volt. Marha jól elbeszélgettünk. Következő alkalommal 2 számot változtattam meg, majd volt olyan, hogy 3. De az is előfordult, hogy teljesen új számot hívtam. Ha nem vették fel, új szám. Ha lerakták, új szám. Ha elküldtek a francba, új szám. Egy idő után már az sem számított, hogy milyen napszak van. Órákig el voltam így. És végre jól éreztem magam. Amikor felajánlottad, hogy segítesz nekem, először nem is értettem. De örültem a társaságodnak. És így még érdekesebb is volt, hogy más találja ki helyettem a számokat. Jól indul, de néha igencsak kérdőn néztél rám. Így gondoltam, bevetem a flörtölni akarok kártyát. Egyszerűbb volt, mint magyarázkodni. Most már látom, tévedtem. Sosem beszéltél nekem erről. Sosem kérdezted igazán. Igen, tessék? Nézem, a környezet úgy burult fel, mozgásban lendült, mi egyszer sem indult el. Egyik nap ezt mondod, másik nap azt, és senkit sem zavar, ha véleményt változtatsz. Balra egy arkangyal vérbe fagyva, jobbra az Istennek vésője otthagyva. Nem alkot, nem teremt, letették már, hisz a megbillent világból kiút nem bár. A felfordult világban nincs helyem, nem érzem jól, hogy amit tettem, azt jól tettem, vagy éppen helytelen. Libbenő kísértés megnyugtató, vöröslő démonként néha felbukkanó, nem taszít, nem is hoz, sem rossz, sem jó. Nem érzem bűnnek, mint megtorlandó. A rám vetett mosolytól nem látom át, miért is rejti el valódi szándékát. Nincs válasz, nem is kell, mindenért kár, hisz a megbillent világból kiút nem bár.